An-Hui-ha olyan utazásra vágyik, ahol a hegyek, a vizek, az ősi kultúra és a mindennapi élet hangulata egyszerre van jelen, akkor An-Hui megér egy látogatást. Itt található a Huangshan, amelynek különleges fenyői, bizarr sziklaformációi, felhőtengere és termálforrásai lenyűgöző harmóniát alkotnak. A hegyre felkapaszkodva megcsodálhatja a hömpölygő felhőtengert és a napfelkelte ragyogó színeit. Minden egyes lépés olyan, mintha a természet egy-egy verssort írna. Itt találhatók a tintafestmények világát idéző, festői, huizsói ősi falvak is. Sétáljon Hongcumban, ahol a fehér falak és sötét cseréptetők tükröződnek a Nantó vizében. Látogasson el Szidibe, ahol a kékes-szürke kővel kirakott utcácskák és a jellegzetes huizsói építészet mesélnek az elmúlt évszázadokról. A hegyek és vizek között Huizsó mély kulturális öröksége rejtőzik. An-Hui szépsége azonban nem merül ki a hegyekben és a vizekben. Látogasson el a Jiuhua hegyhez, és tapasztalja meg a híres Szenthegy békéjét és méltóság teljességét. Fedezze fel a Tianzu hegy különleges csúcsait és rejtett völgyeit, vagy kövesse a Szinán folyó útját, miközben a sötétzöld hegyek és a kristálytiszta víz lenyűgöző látványa kíséri. Amikor pedig belép An-Hui utcáiba és sikátoraiba, az utazás igazán elevenné válik a felejthetetlen huizsói ízeknek köszönhetően. A fermentált tofut, a jellegzetes szagáról híres mandarinhalat, valamint a Huangshan-féle szezámos lepényt is érdemes megkóstolni. Minden étel és minden íz An-Hui egyedi emlékét őrzi. Tavasszal virágokban gyönyörködhetünk, nyáron kellemes menedéket találhatunk a hőség elől, ősszel a táj szépségét csodálhatjuk, télen pedig a havas hegyek látványa vár. An-Hui szépsége a huizsói ősi falvakban is megbújik. Hongcumba érve a Nantó tükörsima vízén visszatükröződő fehér falak és sötét tetők látványa fogad. Szidi kékes-szürke kővel kirakott keskeny utcáin sétálva ősi házak és régi faajtók között járhat, amelyek csendben mesélnek Huizsó ezeréves történetéről. A Szinán folyó mentén haladva zöldellő hegyek húzódnak a távolban, miközben a tiszta víz lágyan csordogál. A Jiuhua hegyen pedig átélheti a híres hegyvidék nyugalmát és ünnepélyességét. A Tianzu hegy különleges csúcsai és mély völgyei között a természet lenyűgöző erejét fedezheti fel. Egy gőzölgő huizsói falat, egy illatos és karakteres mandarinhalasfogás, egy ropogós és zamatos Huangshan-féle szezámos lepény, An-Hui gasztronómiája egyszerre őrzi a hegyek és a vidék friss ízeit, valamint az évszázadok során kialakult mindennapi élet melegségét. Bárhonnan is érkezik, An-Hui szeretettel vár minden messziről érkező vendéget. Egy-egy hegyével és folyójával, városával és tájával, ízével és érzésével. Jöjjön An-Hui tartományba, nézze meg a Huangshan felhőtengerét, hallgassa a huizsói eső hangját, járja végig az ősi falvak kőlapokkal kirakott utcáit, és kóstolja meg az autentikus An-Hui ízeket. Írja bele utazási emlékei közé ezt a hegyekkel, vizekkel és huizsói bájjal teli élményt. An-Hui hegyei és vizei, Dél An-Hui költői varázsa. An-Hui várja a szelet, és várja önt is.